Sziasztok, Leo vagyok, és most mesélek egy kicsit magamról és a betegségemről. 24 éves vagyok, és izomsorvadással élek. Ez azért veszélyes betegség, mert a szívmok és a rekeszívmok elgyengülnek, ami halállal jár. Nálam a betegséget 6 éves koromban diagnosztizálták, akkor még tudtam járni, biciklizni, futni, lépcsőzni, minden ilyesmit csinálni, de mivel ez a betegség folyamatos romlással jár, ezért már járni sem tudok, és kocsiba kényszerülök. Miután kiderült a betegség, azóta egész életem küzdelemről szól, mindig meg gyógytornára, edzésekre, kezelésekre, orvosra járok. Mindenféle kezeléseket is kipróbáltam, mint őssejtterápia, fizioterápia, oxigénterápia, hát ha valamelyik segít, és mindezek mellett még ott volt nekem az iskola, ahol még tanulni is kellett, még így is sikerült elvégezni az iskolát, és még az egyetemre is eljutottam, és egyetemet is elvégeztem. Most a sok küzdelem után megjelentek gyógyszerek, elérhetőek Európában. Ilyen a dúvizat, viszont ez nagyon drága, 14 millió forintba kerül havonta. Országon nem adnak rá támogatást. Hogyha összefogtok értem, akkor közel kerülhetek az életmentő kezeléshez. Kérlek, adományozzatok a helplevente.com oldalon. Így kövessetek be, és szóljatok az ismerőseiteknek, és osszátok meg a tartalmat. Köszönöm.